De, is még nem benne. Mit mondták, 250 ember van bent a izéba? Ja, Magyarországon. Magyarországban? Annyit mondta a tévé most. Annyit endettek át, ide át. Hova át? Ide Magyarországon. Igen? Hát nézd meg a telefonodon. Annyi jönnek, annyit már endettek már. És akkor te nem engeded be őket? Mivel ide? Ja. Hát jönnek. Jöjjenek? Ja. Mi nem? És akkor kaját nem azt nekik? Meg mit mondjak nekik olyan? Hát nekem sincsen, akkor azoknak hogyan adjak neki? Bazd meg. Ha van azoknak kajájuk, bazd meg. Mert pénzük is van. Igen. Hát gondolom, hogy van pénzük. Ez is akkor szerinted menekülnének? Nem tudom. De most ide igazából hol laktak ezek, hallod, hogy ide jöttek át? Hol laktak? Hát ezt nem tudom. Hát miért nem tudod? Nem mondta a tévé? Nem mondta, csak én nem tudom. Elfelejtettem. Mit tudom, én nem tudom. Tényleg hol voltak ezek? Afganisztánból jöttek. És akkor onnan miért kellett neki eljönni? Hát honnan tudja? Nézd meg a tévébe. Szerintem. Igen? Amúgy nem Afganisztánból jöttek. Hát akkor most, ha nem lett volna a háború, akkor lehet, hogy... Afrikából, ja, Attila. Hát akkor szerintem, akkor ha nem lett volna semmi se ott háború, vagy mit tudom, akkor még mindig ott lettek volna. Honnan jöttek a migránsok? Honnan jöttek? Honnan Na, jöttek? tényleg honnan jöttek? Na? Hát te vagy az okos, akkor honnan jöttek? Hát mit kérdezünk, bázd meg, honnan? Na, honnan Én jöttek? vagyok az okos? Hát mi? Nem vagyok okos. Na, hát akkor most honnan jöttek, honnan jöttek, honnan jöttek, honnan jöttek? Hát te tudod. Na, 2 meg 2? na jó, 4, Na, 8 meg 4? 8. Na, ilyenesen kérdezem. És akkor akarsz venni izé motorbiciklit? Persze. De itt nincs aladó a faluba? Itt a fintája. Jó, tényleg valami ilyen babett, ez egy babettát az. De el is... Mi? Nem, babetta. Babetta. Csak hangosabban beszélj, mert nem hallok. Ha van köztük lehet, hogy most voltak. Ezek romettek minden Négy vannak, ja. Egy az udvarban van, 3 van mindig. És akkor miért nem veszel? Hát elhőztől papír, bány. Milyen papír? Gyorsítvány. Hát és akkor? És akkor mikor veszel izét? Fűnyírót? Megveszem az jelét. Az enyémét, azt nem Ja. adom el. 10 év A megveszem. drága lenne az neked. Ez már még drága, ja, használt motorban. Hát vedd meg a Zolinak a kocsiját. Te, vedd meg te! Nem azt Te akarod megvenni. sokat kérés. Hát jó, 100 forint, bász. Öreg, meddig fogunk itt ülni szerinted amúgy? Miért? Mennyi az idő? 1. 1 óra van? Be akarsz menni? Nem. Akkor menjél be. Hát mondom, nem akarok bemenni. Hát te akarsz bemenni. Mondom, nem akarok bemenni. Én sem. És mi az? 4 lába van asztal, de nem szék. Na, és most Istenben, most hagyd már abba bazd, rá okosan mondjál bazd, de 4 labba lépa lápa lápa lápa. Hát beszélj, nem tudsz öreg. 4 lába van, és nem szék. 4 lába van asztal, de nem szék. Mi az, öreg? Hát lehet, igazad van, megnézem, mit mondanak a telefonon. Na, inkább azt nézd meg. És szerinted hány lába van egy döglött kutyának? De ne azt a szart szívjad, mondjad. Keressen nekem egy jó nő, amelynek nincs ura. Van ő, Facebookon. De ilyen dagat kell neked? De nem lehet hozzáférni. Miért? Nekem már nem kell. Nem kell, már vékony kell? Már végkuszkod. De eddig dagat kellett. Ja, ezt szereted az agat. De meg lehet basszul, de nem elül. Miért nem lehet? Hát mert balfasz vagy, kicsi a pöcsöd. Ja, kicsit pöcsöm, ja. Hagyjad már, ekkora hasa van neki, már hogyan lehet hozzáférni. És mekkora a pöcsöd? Nagyjából mutasd meg a kezeddel. Hát jó, 25 centis. 25 centis? Állva. Állva 25 centi, vagy így lankadt állapotban? Balancinál. Kell balancinál vagy benned. Na mondjál nekem valamit cigányú. Egyszerű pulatot csinálsz? Sé? Egyszerű pulatot csinálsz? És ez mit jelent? Az is sem mondom. Az is sem mondom. Nem mondom, bazd, nézd, te tudni akarsz? Adj egy cigit. Nincsen. Jó van, én is adok neked többet. Nyomodban volt egy szám. És mennyi pénzed van most otthon? Tele van cigire. Öreg, mennyi pénzed van otthon? Ez egész nincs. Hát reggel azt mondtad 18 000 van. Ja, de már.
Átbasztál? 18 ezer forintból is lenne, mert akkor már mennék nősülni. Nősülni. Szombaton mész Szőkébe? Nem. Mész a Bucsuba? Melyek van? Velényi bucsiba. Velényi? Szerinti jár bucsiba. És berúgsz majd? Amivel nincs pénzem. Tényleg most a falunapon berúgtál? Nem. Mi? Ja, nem volt pénzed? De volt. Ki volt az a másik, aki veled volt? Testvéred volt? Ja, öcsém. Ja. És neki volt pénze? Volt, fizetett egy sör. A Na. Dárdében is mikor voltunk szombaton. Jenő dolgozott, hegesztett. Hegesztő az öcséd? Ja. Ő csinálta a kaput, kájhát. Meghegesztette. Kapott 2000 forintot. Ő is. Eljött ő is. Oda. És hol lakik? Tésőben. Tésenbe? Fizetett egy sört.